Kreatív Sarok Bálint Katával. A műsorban felhasznált termékeket a Kreatív Hobby Üzlet biztosítja. A mai nap ékszerötleteket hoztam. Egyszerű anyagokból, kézenfekvő anyagokból, és olyan anyagokból, amire esetleg nem is gondolhatnánk, hogy ékszert lehet belőle készíteni. Egy ismerős anyag a dekorgumi, erre fogunk már elsősorban dolgozni. Ez lesz az alapunk minden egyes karkötőnkhöz. Karkötőket fogunk készíteni, természetesen ehhez majd el lehet készíteni otthon akár a fülrevaló párját is, meg a medálpárját, de mi ma csak a karkötőket készítjük el. Tehát dekorgumi alapra fogunk dolgozni, amire különböző gélpasztával, antikolópasztával és ilyen akril kristályokkal fogunk díszeket föltenni. Na de kezdjük azzal, amelyiknek egy picit a száradási ideje hosszabb. Általános méret a 18 cm, a csokoroknak az átmérője, ahova általában karkötőt szoktuk föltenni. Ezért kimérek 18 cm-t, hosszúságot a dekorgumi darabomból. Ezt meg is jelölöm egy írószerrel. Na és most eldönthetem a vastagságot. Mivel alkatrész is kell hozzá, én ilyen vastag alkatrészeket készítettem elő, tehát lemérjük az alkatrésznek a vastagságát. Így. És akkor az azt jelenti, hogy itt van. Tehát körülbelül ilyen 2,5 cm-nyi vastagra fogjuk készíteni. Bekirajzoljuk, és egyszerűen kivágjuk. Ez a 18 egy átlagméret, természetesen lehet ennél rövidebb, lehet ennél hosszabb is, ez mindenkin jobb lesz, hogyha odaméri a saját karjához, hogy milyen hosszúra készítse. Így, ezt már is meg lehet mutatni, hogy ez így körülbelül így ennyire jó. Talán még egy fél centényt le is vághatok belőle. Ugyanis az alkatrészek is foglalnak el helyet. Miután ezt így előkészítettem, fekete akrilfestéket veszek elő, és egy szivacsecsetet. A szivacsecsettel szépen akrilfestékkel befestem, ahhoz, hogy egy jól tapadó felületet kapjak, és egy fényes felületet. Erre a felületre pedig, miután megszáradt, az ujjamra veszek antikolópasztát, ez antikarany színű, és finoman átdörzsölöm az egész felületet. Ezt is hagyom egy rövid ideig száradni. Amikor ezzel elkészültünk, tehát a felületre tudunk dolgozni, szükségünk van egy sablonra, amit általában struktúrpasztákhoz szoktunk használni, és akkor keressünk rajta egy olyan szép mintát, amit hogyha ráfektetjük a felületünkre, akkor egy szép mintát fogunk kapni. Itt van, meg is van. Ráfektetjük. Esetleg tegyek egy fekete alapot alá, hogy jobban látszódjon, hogy mit csinálunk. Így. Igen. Gélpasztát, átlátszó gélpasztát veszünk. És akkor itt, ahol a felületünk, a karkötőnk van, oda szépen pasztát simítunk be a sablonhoz. Így, és amiután elsimítottuk, ezt föl is vesszük. Így, és ezt most félretesszük száradni. Körülbelül 2 óra a száradási ideje, de addig is van időnk ezt kimosni, lemosni, ugyanis ezen sem fogjuk rajta hagyni, hanem erről lemossuk, és addig, amíg ez szárad, addig majd fogunk egy másik karkötő mintát készíteni. Következő karkötőnk
ugyancsak dekorgumi alapra fog készülni. Nem tudom, mennyire látszik ez a kamerában, ez nem egy szokványos dekorgumi, tehát ez dekorgumin egy textília réteg van, tehát textil dekorguminak is hívjuk. Tehát, hogyha hozzáérünk, teljes mértékben egy ilyen zsőrszé anyagnak a tapintását érezhetjük, alól pedig dekorgumi. Na most ebből is kivágunk egy 2,5 cm vastagságú és olyan 17-18 cm hosszúságú karkötő alapot. Ezt a karkötőt, amit most készítünk el, a hátoldalán fogunk rajzolni, mert ott dekorgumi, tehát ott tudom szépen az írószernek a nyomát látni. Hát ez 2,5, akkor 2,5 legyen. Vonal mentén szépen levágjuk. Ezt az alapot félretesszük, és akkor ezzel dolgozunk. Nem marad más hátra, mint hogy vegyük ezt a kristályformát. Tehát ezek akrilkristályok, óriási a divatjuk most, tehát rengeteg vevőnk jön érte. Ebből karkötőt is lehet készíteni, övnek is lehet használni, ruhára is föl lehet varni, vagy akár ragasztani. Tehát egy nagyon szép dekorációs elem most, főleg esküvőkre, keresztelőkre egy nagyszerű. Mi most meg karkötőt fogunk belekészíteni, és nem fogjuk az egész vastagságot használni, csak 3 sort belőle. Jó a beosztás, tehát ez a rácsos beosztás nagyon jó nála. Nagyon jól lehet vele dolgozni. És akkor hátoldalára fordítom, és hobbiragasztót csöppentek mindegyik kis kristály közepében. Éppen csak egy keveset. Amiután mindegyik kis kristály hátoldalán van egy hobbi ragasztópötty, utána fogom a dekorgumimat, és a textíliás felével egyszerűen ráhelyezem. Meg is fordítom, hogy nézzem meg, hogy mit csináltam. Így. És miután ráragasztottuk, egy darab láncot fogunk rátenni ide. Ehhez azonban kavicsragasztó kell, mozaikos kavicsragasztó, hogy jól tudjon felragadni. És nagyon vastagon fogjuk tenni a ragasztót. Átlátszóra szállhat, tehát nem lesz semmi baj. Azért teszem vastagabban, mert hogy textíliával állunk itt szembe, és az beszívja a nedvességet a ragasztóba. Szépen belehelyezem a láncot, és miután átlátszóra szállod a ragasztó, szép fénye is lesz, és a lánc is látszani fog. Dekorgumiból is fogok készíteni, de erre már egy múlt adáshoz híven, erre is fogjuk használni a sötétben világító festékeket. Itt egy picit vastagabb csíkot fogok kivágni, ugyanis a sablon, amit most választok, ezt a középső mintát fogom kiválasztani, ez egy picit vastagabb, mint 2,5 cm, tehát ez lesz egy olyan, pontosan 5 cm-es karkötőt fogok erre készíteni. Fehér alapra teszem, a múltkori adásban sötét, fekete alapon látták a sötétben világító festéket, most pedig kipróbáljuk, hogy milyen fehér alapon, tehát egy nagyon világos alapon, és az pedig egy karkötő lesz, és fiataloknak, akik bulizni járnak, egészen csinos kis karkötő lesz, és divatos. A dekorgumim az azért néz ki így, mert hogy ez egy maradék dekorgumi. Nem szoktam eldobni a maradékokat, mert mindig föl lehet őket valamire használni, amíg még ekkora darabok vannak benne. Igen, ezt is lemérjük. Ó, hát ez túl nagy. És akkor ennyit levágunk még belőle. Igen, fehér dekorgumi lévén fehér matt akrilfessékkel fogom alapozni. Egy picit fölrázom, hogy a kupakjába is kerüljön festék, onnan szeretném most kivenni, hogy ne használjak erre külön festőpalettát. Szivacsecsettel dolgozom. Így.
legyen szép hófehér az alap, amire majd a sötétben világító festéket fölteszem. Rövid ideig hagyom száradni, a szivacsecset azt már is vízbe teszem, hogy kiázzon belőle az akrilfesték. Ezt egy nagyon rövid ideig, mert gyors száradású hagyom száradni, de addig sem ülünk tétlenül, ugyanis a feketén már megszáradt a gélpaszta a fekete karkötőn. Így néz ki, átlátszóra száradt. És akkor ugyanúgy, ahogy a dekorgumira tettünk antikolópasztát, ugyanúgy a gélpaszta tetejét is beantikoljuk, tehát az antikolópasztát fogjuk használni ügyesen, és akkor ott, ahol a gélpasztán van, átlátszó, csak annyi látszik, hogy fényes, szépen óvatosan átkenjük a viaszpasztával. És a mintánk mindjárt másképp látszik. Ezzel kész is volnánk. És hogy ne legyen túl furcsa, hogy ennek miért más a mintája, mint az adás elején levő karkötőnek, ide teszem azt is, az már kész van. És készítettünk egy olyat is, amelyiken fehér gélpasztával dolgoztunk, tehát ezt már nem fogom leantikolni, ez így marad fehéren. Tehát ez aranyszínű alapot kapott, ez bronz, és ez antik aranyszínű alapot. Mindegyikből egy-egy karkötő fog készülni. És hogyha most már kész is vagyunk ezekkel, természetesen ennek szüksége van egy kis időre még száradni, ez a kettő már teljesen meg van száradva, ezt félretesszük egy picit, igaz, már így is összeszerelhetjük, tehát nincs azzal semmi gond, és megkezdjük az összeszerelését, jó? Szükségünk van szalagzáróra, ilyen szalagvégzáróra, vagy organzakapocsnak is hívják még, természetesen színben harmonizálót válaszunk, szerelőkarikákra és zárókára. Vesszük a sorzárót, beillesztjük középre, egy picit kézzel megnyomjuk, hogy összecsukódjon és megfogja úgy, és aztán jöhetünk a fogóval, tehát olyan fogót használunk, amivel bátran összenyomhatjuk ezeket. Így. Mind a két szélére. Így a fogak, ezeken vannak ilyen kicsi fogak, ilyen tűszerű fogak, ezek szépen belemélyednek a dekorgumiba, és megfogják azt, és többet nem tud kijönni akkor onnan. Tehát, hogyha szakad, akkor teljes mértékben dekorgumistól együtt szakad. Úgy, megnyomjuk jól, igyekszünk arra, hogy mintát ne nyomjunk bele. Így, miután ezzel kész vagyunk, vesszük a szerelőkarikát, és ebbe a kis fülecskébe, ami a szallag végen van, beletesszük, teszünk bele egy zárókát, visszacsukjuk, visszazárjuk, másik felébe még egy karikát, egy picivel, egy mérettel nagyobb karikát választok, hogy könnyebb legyen félkézzel bezárni, amikor hordani fogjuk, és akkor ez kész is van. Bezárjuk. És van egy kész, szép karkötőnk, fémes hatású, és hogyha nem igazán árulkodunk, senki nem fogja ezt tudni, hogy dekorgumiból készült, és nem fémből.
következő. És itt van az is, amit a stresszokkal és a lánccal készítettünk el, tehát a lánc nagyon szépen rászáradt, ettől függetlenül szépen hajlékony, mivel az alap, amire tettük az egészet, dekorgumi, és az hajlékony. Most ide ehhez még egy kis láncot fogunk betenni. Itt átszúrom a dekorgumit, beleteszek egy szerelőkarikát, így, és ide meg láncot fogok betenni. Karikát bezárom. Megnézzük, hogy mekkorára van szükségünk, hogy mivel karkötőről van még egyelőre szó, nehogy túlzottan lelógjon. Így, itt elvágom a láncot. Tehát ennyire van szükségem. Ez a láncszem, ez ki is kell essen, amelyiket elvágtam. Így. Jó, láncot félre, fogót félre. Ide is beszúrok. Ide közelebb. Körülbelül ugyanott legyen, igen. Másik szerelőkarikát, ugyanolyan méretűt. És belefogom a láncnak a másik végét. Igen, és akkor jöhetnek a szélek az előbb elkészített módon. Itt a láncra nem teszem rá a sorvéget, mert a lánc miatt nem tudná befogni. A strasszokra nyugodtan rátehetem, mert azzal nincs semmi probléma, ez be tudja fogni. És akkor veszem a kisebb szerelőkarikát, ez egy ilyen 6 mm-es, bele a zárókát, és beakasztjuk a sorvég zárónak a végzárónak a végébe, és a 8-as karikát, vagyis az azt jelenti, hogy 8 mm átmérőjű a másik felére, hogy kényelmes legyen majd félkézzel bezárni, mert hát ugye mindig nem lehet mellettünk valaki, aki a karkötőinket fölteszi. Így. És akkor ez kész is van. És amikor összezárom, akkor lesz még egy plusz kis láncdarabom. És ez is egészen jól néz ki, ezt akár még egy esküvőre is föl lehet venni. Mondom én, aztán mindenki oda veszi fel, ahol akarja. És hogyha ezzel a karkötővel elkészültünk, akkor igazán illik, hogy ehhez egy hasonló nyakéket is készítsünk. Hasonlóan készül, annyi az egész, hogy hosszabb csíkot fogunk vágni. 2,5
2,5 cm-es. Nyakra itt bőven elég lesz a 2,5 cm. A textil dekor guminak a hátoldalán jelöljük be, mert azon tudunk nyomot hagyni. Természetesen ezt le lehetne gilotinnal is vágni, sokkal hamarabb menne, de én most ezekkel a régi módszerekkel dolgozom, vonalzó és kirajzolás és ollóval való kivágás. Levágjuk, és ahhoz hasonlóan, ahogy ide tettük, ide se teszünk túl sokat, hanem csak 3 sort, pontosan a felé. Miután minden kicsi strasszra rátettük a ragasztót, azután szépen belefektetjük a dekorgumit. Lemérjük a láncot is. Jó gazdagon ragasztót teszünk fel. Azért is kell gazdagon, mert hogy textília van a dekorgumin, és az még beszívja a nedvességet. És meg is vagyunk vele, ez megint mehet száradni. És miután megszáradt utána, ezt is elővehetjük, és nyugodtan elkészíthetjük. Itt néhány láncszem megfordult, úgyhogy őket igyekszem a tű segítségével lefektetni, hogy minél jobban látszott a lánc. Ott tartunk, hogy megszáradt a fehér akrélfesték a fehér karkötőn, tehát azon a karkötőn, amit majd sötétben világító festékkel készítünk el. Egy másik sablont választottam, mint az előzőekhez. Ezt a mintát fogjuk föltenni. Itt ezt. Most rá fogom tenni a fehérre, nem igazán fog látszani, csak akkor, amikor majd szépen bele simítom a festéket. Tehát elhelyezem. Elő a festőkést. És nem egy színből fogom föltenni, hanem mindegyik színből fogok használni, és majd olyan szivárványosra fog kijönni. Kezdjük már is a sárgával. Elsimítjuk a tetejét. Lényeg az, hogy egészen a sablon tetejéig érjen föl a festék, mert akkor lesz szép a munkánk. Szépen. Most a sablont fölemeljük, és nagyon fontos az, hogy amikor a sablont fölemeljük, azonnal meg is tisztítsuk a sablont, hogy ne száradjon rá semmilyen festék, mert még használni szeretnénk, és lássuk, mi jött ki belőle.
Gyönyörű. És ezt a festéket sem szabad elpazarolni, egy olyan gyönyörű dolog jött ide ki, hogy nem szabad ezt így hagyni, elveszni, így a végeket egy picit megjátszodjuk. Elég is lesz. És hagyjuk meg. Kreatív sarok Bálint Katával. A műsorban felhasznált termékeket a Kreatív Hobby Üzlet biztosítja.